Sziasztok! Mutatok nektek egy receptet. Titkos receptemet elmutatom nektek, jó? Figyeljétek. Ez a kotlet. Ketté nyitott, szátet. Raksz egy zacskót, és úgy potyolod. Azért potyolod, így nem szakad el a hús, meg nem piccol. Csak kísérjátok tovább. Ki van a potyolva, fűszerezzük. Só, borsó, frissen őrölt, paprika, és mutatom tovább. Megfűszereztük, körülbelül így néz ki, egymásra rakva, aztán megsüssük olajba, majd mutatom tovább, jó? Kísérjétek. Megsüssük egy kicsit félfenyővel, így, ahogy lássátok, mutatom. Tovább, megsült a hús, ennyire, rájön a sonka, paradicsomszelet, sajt. A sajt. Így szépen. Lássátok? Ugye a sajt. A sajt. Így. Mutat. Elkészült, berakok lárba. Sziasztok! Kész vagyunk. Na, most mutatom. Figyelj. Na, ez most kész van. Szépen rásült, sonka megsült, a hús megsült. A sajtra égette kicsit. Figyeljük. Jó, itt vágyott hozzá.